Sajnos én egyetlen hangszeren sem tudok játszani, de nagy örömmel hallgatom a zenét a koncertteremben épp úgy, mint a tábor tűz mellett. Be kell, hogy valljam, nincs valami kifinomult hallásom, de ahhoz van fülem, hogy észrevegyem, hogy a zenész csak kötelességből játszik, vagy örömmel is felszabadultam. Engem az önfelett örömzenélés mindig lenyűgöz. Amikor érződik, hogy szívvel, lélekkel muzsikálnak, és lehet, hogy nem is profik, de ahogy kezükbe veszik a hangszert, érződik, hogy minden rezdelésük benne lesz a zenében. Az ilyen egyik muzsikálásnak fontos ismérve, hogy a zenészek között megvan az összhang. Tudják, érzik, hogy mikor, mi a szerepük. Odafigyelnek egymásra, és így nem önmagukat tolják előtérbe, hanem a fókuszban a zene van. Az a muzsikálás, amiért összejöttek. Ha ez mind megvan, akkor a zenekar örömzenélése eléri a célját. Ők is boldogok, és a hallgatóság is. Úgy gondolom, hogy ilyen szívből jövő örömzenélésről szól a 150. Zsoltár is. Dicsérjétek az Urat, dicsérjétek Istent szentélyében, dicsérjétek a hatalmas égboltozaton. Dicsérjétek a hatalmas tetteiért, dicsérjétek nagyságához méltóan. Dicsérjétek küldzengéssel, dicsérjétek lanttal és hárfával, dicsérjétek a dobbal, körtáncot járva, dicsérjétek citerával és fuvolával, dicsérjétek csengő cintányérral, dicsérjétek zengő cintányérral. Minden lélek dicsérje az Urat, dicsérjétek az Urat. Zenélni nem kötelességből, nem parancsra, hanem szívből, lélekből. Mint amikor egy kisgyermek az őt ért élmények hatására egyszer csak teljesen spontán módon elkezd egy dalt dúdolni. Mert éppen ezzel van tele a szíve és a lelke. Hála, öröm és a lélek mélyéről fakadó őszinte Isten dicséret árad ebből a Zsoltárból. És egy örömzenélésben bontakozódik ki mindez. Egyszerre szólal meg a kürt, a citera, a fuvola, a hárfa, a dob és a cintányér. És nem zaj születik ebből, hanem zene. Mert az egész mozgatórugója nem a káosz, hanem a harmónia. Amikor minden a helyére kerül, amikor minden a helyén szólal meg, és összeáll a mű. Örömzenélésre hív bennünket a Zsoltáros. Vegyük észre életünkben, a bennünket körülvevő világban Isten gondoskodását, jelenlétét, szeretetét. És ha ezt megtapasztaljuk, akkor a mi lelkünkben is megszületik a hála, amely zenében, táncban, énekben, imában, tettekben testet ölthet. Legyünk részesei mi is ennek az örömzenélésnek.